Tisztelettel köszöntöm Önöket itt nemzeti ünnepünk előestéjén, iskolánk tanulóinak a műsorán. Kérem, fogadják őket szeretettel, és műsorunk kezdeteként énekeljük el közösen a himnuszt. Én oda nem megyek. Dehogy nem jössz. Hogy történhetne bármi is nélküle. És a verseny? Mondd el nekem, minél előbb hallani akarom. Tessék, így kezdődik, talpra magyar. Tőled akarom, olvasd már. Talpra magyar, hí a haza. Itt az idő, most vagy soha. Rabok legyünk, vagy szabadok? Ez a kérdés, választatok. A magyarok istenére esküszünk, esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Sándor, megfelel? A nép örjöngeni fog, ha meghallja. Ez lesz 1848 márciusának örökhitvallása. Egy-két nap is egész Pest szavalni fogja. Az van benne, amit most minden ember gondol. Nem tudom, annak szántam, serkentésnek, lelkesítő útra valónak. És mégis, máskor olyan biztos vagyok mindenben, amit csinálok. Most nem. Bizonytalanság van bennem. Várd meg, amíg a nép válaszol a szabadra. Aki esküszik, az már hisz valamiben. És ez a nép csak a szabadságban hihet, mert arra esküszik. Tőleg a talpra magyarból fogják megtanulni, mit kell tegyenek érte. A verset holnap, március 15-én fogom elszavalni a tömegnek. Tedd úgy, ezekben a napokban óránként történik valami. Hogy is szól a refrén? A magyarok istenére esküszünk! Esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Párás reggelen a város még alszik, szennyes légburkán lopózik át a fény, és mint már új rég tavaszra nyitnak a rügyek, mint meg annyi piros, fehér és... Jöttem a hajóban, tegnap és megkitört a forradaló, megterlik, megbukott! Éjjel, hurrá, veszemettelik! Most mire várunk? Döntés a mi kezünkben van, kövessük a bécsiek példáját. Íme, a forradalom szele már itt zúg a szomszédunkban. És mi tétovázunk? Nem! Cselekedni fogunk! Petőfinek igaza van, nem tétovázhatunk tovább. A tömeg jelre vár, és ezt a jelet nekünk kell megadnunk. Először az egyetemi ifjúságot kell meggyőznünk. Ha ők csatlakoznak hozzánk, senki sem állíthat meg bennünket. Szolgasságunk idejében minden ember csak beszélt. Mi valánk a legelső kiktenni mertünk ahonért. Mi emeltük fel először a cselekvés zászláját, mi riasztuk felzajunkkal nagy álmából a hazát. Egy szóvá és egy érzelemmé olvadt össze a haza. Az érzelem lelkesülés, a szó szabadsággal. Urak és urak, kérem jegyezzék meg előadásom fő gondolatait. A magyar joggyakorlat még soha nem... Éljen a forradalom! Éljen a szabadság! Éljen a forradalom! Éljen a szabadság! Mi ez itt? Itt előadás folyik, kérem azonnal hagyják el a termet. Nézd meg, kitört a forradalom, nekünk is cselekednünk kell. Éljen, éljen a forradalom! Értetek jöttünk barátaim, gyertek velünk kivívni a szabadságunkat. Éljen, csatlakozunk! Megálljon a foguk esztelenek, a törvény nevében megtiltom. Nem törvény lesz, hanem zsarnokság. Úgy van, le a zsarnoksággal! Barátaim, itt a szabadulás órája. Éljen, éljen! Jókai megfogalmazta, mit kíván a magyar nemzet. Halljon, Jókai! Halljon! Legyen béke, szabadság és egyetértés. Első. Kívánjuk a sajtó szabadságát, cenzúra eltörlését. Szabad sajtó! Üdvözlék születésed napján! Magyar szabadság! Második. Felelős minisztériumot Budapesten. Függetlenség. Ez a jelszó. És a szabadság a nagy cél. A teljes, független szabadság. Harmadik. Évenkénti országgyűlés Pesten. Negyedik. Törvény előtti egyenlőséget polgári és vallási tekintetben. Nemes urak, ha akartok, jöjjetek. Itt a kezünk, nyújtsátok ki kezetek. Legyünk szemei mindnyájan egy láncnak, szüksége van mindnyájunkra a hazának. Ötödik, nemzeti őrsereg. Hatodik, közös teherviselés. Az alkotmány rózsája tiétek, töviseit a nép közé vetétek. Ide a rózsa néhány levelét, s vegyétek vissza a tövis felé. Hetedik, úrvéri viszonyok megszüntetése. Nyolcadik, esküdtszék, képviselet, egyenlőség alapján. És miért vagytok ti kíváncságosok? Miért a jobb csupán kínálatok? 9. Nemzeti Bank. 10. A katonasság esküdjék meg a magyar alkotmányra, a magyar katonákat ne vigyék külföldre, a külföldieket vigyék el tőlünk. 11. A politikai státuszfoglyok szabadon bocsáttassanak. Most föl Budára, ott egy író fogva van, mert nemzetének javára célzott munkáiban. 12. Unió Erdélye. Magyar nép, igaz rokonság túl a bérceken, míg sötéten ott kékelnek világos egen. Osztályosunk jóban-rosszban, kölcsön támaszunk. Benned bárhogy hány meg a sors, nem csalatkozunk. Öleljünk meg egymást, szívesen, meghitten, és szeressük egymást, úgy áll meg az Isten. Egyenlőség, szabadság, testvérség. Menjünk a nyomdába, nyomtassuk ki a 12 pontot. Igen, menjünk a nyomdába! Tetre ifjak, tetre végre, verjük le a lakatot, mit sajtunk reszentségre, istentelen kézrakot. És a jöjj a zsoldos jönnek, majd beváljuk, mint eszen. Inkább szülőn szövegben, mint bélint csak ezeken. Föl a szabadság nevében festnek el szánt ifjai. Menjünk a nyomdába! Menjünk a nyomdába! Éljen a szabadság! Éljen a szabadság! Uraim, uraim, mi ez a lárva? Mi a nép képviselői vagyunk, és a nép követeléseit kívánjuk kinyomtatni. Tessék, itt a szöveg. Nem látom rajta a cenzor engedélyét. Sajnálom, nem vele. Micsoda? Mi nem ismerünk semmiféle cenzor! Sajtószabadságot! Sajtószabadság! Sajtószabadság! Értsék, meg nem tehetem. De ha lefoglalnának egy nyomdagépet, akkor... Ezért a nyomdagépet a forradalom céljaira ne foglaljuk. Így már egészen más. Kénytelen vagyok meghajolni a népakarat előtt. Éljenek a nyomdászok! Menjünk, hosszunk szét minél többet a 12 pontból és a talpra magyarból. Ma délután 3-kor találkozunk a Nemzeti Múzeumnál. Olvassátok, olvassátok! Délután 3-kor gyűlés a múzeum terén. Itt a 12 pont, olvassátok! Délután legyen mindenki a múzeumnál! Itt a talpra magyar, kérdezzétek, olvassátok! Délután 3-kor mindenki legyen a múzeumnál! Órát olvasjuk az eső, és mégis több ezer ember van itt. Nézd körül, mennyien jönnek! Itt is jönnek a mondani! Te csodálkozol ezzel, mert talán az ország sorsadől állsz. Hol van te többi? Zér ott a nyomdába látták. Itt nézzétek, már ott is van, ha itt nem lesz talán. Talpra magyar! Híja haza! Itt az idő, most vagy soha. Rabok legyünk, vagy szabadok. Ez a kérdés, választhatok. A magyarok istenére esküszünk, esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Rabok voltunk mostanáig, kárhozottak ősapáink. Kik szabadon éltek, haltak, szolgaföldben nem nyughatnak. A magyarok istenére esküszünk, esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Sehonnan vitangember, ki most, ha kell, halni nem mer. Kinek drágább ronnyi élete, mint a haza becsülete. A magyarok istenére esküszünk, esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Fényesebb a láncnál a kard, jobban ékesíti a kart. És mi mégis láncot hordunk, ide veled régi kardunk. A magyarok istenére esküszünk, esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. A magyar név megint szép lesz, méltó régi nagy híréhez. Mit rákentek a századok, lemossuk a gyalázatot. A magyarok istenére esküszünk, esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Hol sírjaink domborulnak, unokáink leborulnak. És áldó imádság mellett mondják el szent neveinket. A magyarok istenére esküszünk, esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Ó, szabadság! Hadd nézzünk szemedbe! Oly sokáig vártunk rá depedve. Annyi éjjel által, mint kísértett bolygót láttunk a világban, érted? Kerestünk mi égen, földön téged, egyetlen egy igaz istenséget. Te vagy örök, a többi, mint bálvány, mely leloskod egy ideig állván. Ó, tekints ránk, fönséges szabadság, vess ránk egy érthető pillantást, hogy erőnk, mely fogy az örömláztól, szaporodjék szemed sugarától. Ne félj semmit, megvédünk, csak egy szót, csak emeld föl, csak mozdíts meg zászlót, s lesz sereged ezer és ezernyi, kész meghalni, vagy diadalt nyerni. Itt a hírlap, pesti hírlap. Lassíts, orvul betölt az országba. Tessék csak, tessék! Gondoljon, tegyünk valamit! Uraim! Midőn a szószékre lépek, hogy önöket felhívjam, mentsék meg a veszélyben lévő hazát, e persze írtózatos ünnepélyessége szorogatja a keblát. Úgy érzem, mintha Isten kezembe adta volna a tárogatót, mely felébreszti a halottakat, hogyha vétkesek vagy gyengék, örök halálba süllyedjenek. Ha pedig van bennük életerő, örök életre ébredjenek. Így áll a percben a nemzet az önök kezében. Az Isten kezükbe adta mai határozattal a nemzet életét, de kezükbe adta a nemzet halálát is. Önök határozni fognak, de éppen mert a perci ünnepélyes feltettem magamban, hogy nem fogok folyamodni az ékeszólás fegyveréhez, mert lehetetlen nem hinnem, lehetetlen meggyőződve nem lennem, hogy bármiben is különbözzenek a vélemények a házban a haza szeretete, a haza becsületének, a haza önállásának, a haza szabadságának oly érzete, hogy azért utolsó csepp vérét is kész feláldozni, ez az érzés mindnyájunkkal közös. Azt hiszem, hogy midőn egy nemzet minden oldalról fenyegettetik, sejti, érzi a bizalmat, hogy megtudja, meg fogja magát védhetni. Akkor a haza megmentésének kérdését semmi kérdéstől nem szabad függővé tenni. Ha mi vagyunk a nemzet miniszterei, holnap mások lehetnek, ez mindegy. A minisztérium változhatik, de neked maradnod kell, ó hazám, és a nemzetnek erőt kell teremtenie. Azért minden téves magyarázatok kikerülése véget egyenesen és ünnepélyesen kérem, hogy midőn azt mondom, adja meg a képviselő az a 200 000 fölnyi katonács az erős... Megadjuk! Ezt akartam kérni, uraim, de önök felállottak minden férfi, én leborulok a nemzet hadság előtt. Csak azt mondom, annyi energiát a kivitelben, mint amennyi hadafiságot tapasztaltam a felajánlásban, és Magyarországot a poklok kapu is sem fogják megönteni. Isten hozzád, apám, anyám, kedvesem, a hazája a legelső szerelem. A szabadság harcaiba elmegyek, s vissza csak a győzelem hoz engemet. Emelkedik a szabadság zászlója, ki nem menne alája. Isten hozzád, apám, anyám, kedvesem, a hazája a legelső szerelem. A szent szabadság, ha te nem lehetsz még, sírjainkon még lesz a dicsőség. Kossuth Lajos azt üzente, elfogyott a regimentje, ha még egyszer azt üzeni, mindnyájunknak el kell menni. Éljen a magyar szabadság, éljen a haza, esik esők a régára, Kossuth Lajos fényben, megtépadtál, de törve nem, Petőfi szellemében leng a zászlód, még szívedben dobban egy ágyúdörej. Szégyentelenül pirosban, fehérben és zöldben vessed meg az ágyad. Hinned kell egy segesvári szélben, egy nyelvben, egy közös útban, egy közös múltban, hajszálgyökereidben, őseidben. Hinned kell, hiszen hited, fiad, anyád ide köt. Szeretni ezt a szép hazát korán kezd, sose végezd. Szeretni, mint szülőanyád első rendeltetésed. Ó, áld meg minden por szemét a drága honi földnek, melyben bölcsődet rengeték, s amellyel majd befödnek. Karod, föld, tetterőd, szíved, honod szolgálja váltig? Büszkén hirdesd mindenkinek magyar voltot halálig. E hon, mely annyit szenvedett, és mégis áll erősen. Nagy és virágzó lehet egy boldogabb jövőben. sok százados küzdelmei erejéről beszélnek. Munkára hát, s megérheti a másik ezredévet. S ha majdan kelettől nyugatig, Kárpátoktól Tiszáig, magyar nyelvzel, magyar lakik, s e haza felvirágzik, e boldogabb, dicsőkorért megáldja majd a múltat, s azokat, kik honukért hevülni, tenni tudtak. Szeresd hazádat, ó, szeresd! Ne csak szóval, de tettel. Büszkén és bátran emlegest, hogy épül, nem veszett el. Egy szív, egy lélek hassa át, aki a föld szülötte, hogy nagynak lássák-e hazát a népek, mindörök.